Na, hello mindenkinek. For most of our soldiers, Valahol itt hagytuk abban a board the utoljára. Avenger are a step up from the conditions they've had to live with on the ground. Ugyebár összeállítottuk a csapatot, elküldtük a mérnököt ásni, aztán valamiféle csapatkapcsolatot is összehoztunk, ami nem tudom, hogy mire jó. Igazániból lassacskán jutunk megint az elején. Igen, ezt fogjuk 6 napig nézni. Lehet, hogy nem fogjuk 6 napig nézni. The skirmishers are Advent. Advent is the enemy. The enemy is food. Try not to bring that up when we meet, Volk. You take their side after all we've seen these years. Look, I'm not exactly having drinks with them, but they did hold up their end of the bargain. What about you? Wait and see. Volk out. Actually think they might show up. Commander, that was Konstantin Volokov, Volk to his friends. He and his Reapers are a big part of the reason why you're standing here today. Volk may be a little rough around the edges, but he's the real deal. Heads one of 3 resistance groups operating independently from us that we consider a legitimate threat to Advent. Together, they'd make one hell of a fighting force. Too bad they hate each other. Still, we've made some unlikely progress. Volk's Reapers may have found you, but they weren't acting alone. They were tipped off by a group of Advent defectors known as the Skirmishers. No one's big on working with these guys, knowing where they came from. But you wouldn't be here without their help. Both the Reapers and the Skirmishers have agreed to suspend hostilities provided you serve as the go-between. Trust doesn't come easy between these two, so we're heading for a nice, quiet spot on neutral ground. Even so, let's not take any chances. Intel on this area is weak, and we're picking up strange chatter on comms. Not to mention we're ending a decade-long blood feud today. I'd advise our soldiers to be fully prepared before we deploy on this one, Commander. Good luck. Nem hangzik jól. Igazán végre összeraktunk egy csapatot. Shouldn't be anything too tough. What do you say? Not sure how Rakunk long egy our contacts are going to scientistot. wait for us, Commander. So I'd recommend Az we jó proceed hangzik. as soon as possible. All available soldiers are standing by to deploy. Az tök jó hangzik. Each faction has agreed to allow a 2-person squad to escort them to the rendezvous point. Hopefully that should be enough to keep them from killing each other. We've got a temporary ceasefire in place for the duration of the meet, but still, that doesn't mean we shouldn't be ready for anything. Most nem értem, hogy miért 2 squad lesz, de biztos. Sky Ranger deployed. Menace, ready to deploy. 2 külön helyre rakják le őket. And skirmishers have been at each other's throats for years, so we're keeping the exact meeting point strictly need to know. You'll split into 2 squads, rendezvous with each faction, and bring their envoy directly to the location of the meet. Officially, this city no longer exists, so we don't expect a lot in the way of Advent resistance. Still, keep your eyes peeled. It's been about 20 years since we last stepped foot in this place. Hol van? Elhagyatott...
Vidám város is. If you are hungry, there's more where that came from. Impressive reflexes, but unnecessary. Stand down. We're all friends here. You are safe here. More so than you imagine. We shall see if the same holds true for these skirmishes of yours. Your presence already disturbs them. We must move quickly. My people will take care of this camp. Come. Vidám. Uploading the coordinates to the rendezvous point now. We've plotted the most direct route there. We don't know much about the skirmisher contact you'll be meeting other than his name. Mox. Mox? Praetal Mox? His death squads wiped out entire camps of my people in the first years of the war. You would dare do this? Pretty sure hands are bloody on both sides of this fight. That's the whole point of this intervention. Reapers are born in the shadows, in the cold, harsh world that was waiting for us out there. We rely on stealth and Na jó, hát nézzük, mit tud. and our marksmen are unmatched by even the best Xcom has to offer. Jó. Volk says I am to obey. Damaged and dormant all these years, these devices still emit trace elements of unstable radiation. I cannot fathom what they were like in their original function. We were there, Doctor. You're better off having missed it. These two are working together like a well-oiled machine. As long as we keep them close to each other in the field, they'll reap various tactical benefits as their bond continues to grow. Ezt a Bondra is jó rá kéne jönni, hogy mi a fasz. Orders confirmed. On the move. Roger that. No one will cross. No more time for regrets. We are not alone. Those things, they still look like people. What was human died years ago. Only the taint of the aliens survives now. Where there is one, more will follow. You must not hesitate to destroy them. These creatures' DNA has mutated well beyond what we would classify as human. Perhaps the result of long-term exposure to the alien radiation from those pods. Though why anyone would subject themselves to that, I cannot imagine. When the governments fell, millions starved. Many fled to cities such as this to scavenge for food. They did not heed the warnings. Rangers are uniquely equipped for close quarters combat. In the right situation, they can prove highly effective. Roger that. Ez mi? Moving to Overwatch. Azzal lehet plusz egy movementet adni neki. Moving on target Na location. mindegy, ide kisétálunk. Affirmative. Megvárjuk, amíg közelebb jön. Egy 0. Bár szerintem arra fél, nem. 2-0. Szavamatra. These creatures' true strength lies in their numbers. Semmi As you baj. can see, they fall easily. If we are careful with our shots, we will prevail. My people have encountered these beings before. At first,
They may appear mindless, but they hear quite well. In great numbers, they can be very deadly. Na mondjuk könnyen lőhető. Enemies down! Headshot, ügyes shot. It's down! Hát jó, ezek nem komoly ellenfelek, na. Hát ez ilyen fasok, ugye. I go where I'm needed. Headed there now! Got it covered! I'll keep an eye on it. Nem mondjuk, hogy sokan vannak. Szerintem ezt inkább filmre csinálták, az mint komoly ellenfeleknek. An entire city of our own people left to turn into these things. Yes. All we can offer them now is a merciful death. Nem tudom, szerintem ha a zombik lennének a legnagyobb problémáink, akkor viszonylag békében élnénk. As you order, Commander. I am on watch. Moving to designated coordinates. Arra leszek kíváncsi, hogy ezeket a Reapereket megkapjuk el, mert ha megkapjuk, akkor gyakorlatilag a Sniper az kuka, mert az annyival tűnik útépnak. Gyakorlatilag a régi klassz az... ja. My watch begins. My watch begins. Scanning. Itt túl sok trónokharcát néztek. We risk all this for pray tell Mox? If he is not what you say he is, I shall kill him myself. Looking forward to this meeting already. Heading to that location. Na, jönnek. Oh. Moving. Overwatch. I will reposition. I'll watch closely. I'm on it. Na lássuk. Egy mínusz. Kill confirmed. Kettő mínusz. Kill confirmed. Doboj. Central. Miért nem lő az a köcsög? Into a singular mass. One closing in on this position. A swarm. We must push forward before it arrives. Enemy eliminated. Ja, mert ő még lopakodásban van. Hostile pacified. Akkor ő megy előre most mondta. Nagyon elő, hoppá. Ja. Abban az épületben vannak. I am at your service. Distraction point is close, but looks like these things don't want to make it easy for you. We will make it to your pet advent in time. For years my people hunted his kind. For years we survived. Now you risk everything for your dreams of peace. If you haven't noticed, the aliens have been kicking our planet's ass for the past 20 years. You think maybe it's time we try something else? If only your speeches could take down these cursed creatures. One of many.
We can no longer hide. Azt a minden. De jól néz ki, hogy ilyen... Volk says hello. Ez egyedül elővi az egész pont. No compromises. Cover me, I'm reloading. I have no ammunition. Ez túl OP-ban, hülye vagy. Tell your gods I'm coming. No one will cross. Move, move, move! Ott lelőtt 4-et, tározok, és utána még Overwatch-ban van, én értem, de... Talán egy kissé túlzás. These creatures seem to employ some sort of rudimentary communication system. Perhaps auditory signals or some form of hive-like consciousness. Your point, Doctor? The entire swarm knows there is food here now. I would advise we make haste to leave this area. Roger that. You should have a clear path through now. No, hát de Second squad is already átmentünk. en route to Mox. Proceed to the rendezvous and await their arrival. Oh, we'll be there. És akkor a másik csapat meg a másik frakciót szedi össze? Jézusom. Nem tudom, hogy a másik frakció mit tud, ha ezek ezt tudják. Ez meg így egy helybe lebeg, az nagyon menő, de igen. Nem kéne valami történni? Akárminek. Erősen bugzik a stuff. Looks like trouble ahead. The rendezvous could be compromised. Stay focused. Contact! Get down! We may have a bigger problem here. Az mi a fasz? I'm guessing that's our man. Well, our contact anyway. Crocksod. Advent. Hobbit. Roxtala. Fortet. Ez meg valami close combat-os szar lesz. To purge the Drop 10. The lost. Our meeting point is still secure. She is free of the imposter gods. I would give anything that all my kind could say the same. Even sit down with your Reapers. Now, we must go. Szerintem túl OP-zéket raknak ebből. Rendezvous with Outrider is further ahead. Proceed through this district as quickly as possible, but be careful. Something tells me this city still has a few more surprises to throw our way. Surprises are the least of our worries today. It is these Reapers of yours that are of true concern. We, the skirmishers, were Na még created tud, by azt the mondja, false hogy gods of this world to grappler. serve and die as their puppets. We retain all that we were. Mármint magához tud and our rántani prowess valamit. in battle serves us well in our cause. Ezt In close kipróbáljuk. combat, none can stand opposed to us. Rolling. Ez egy érdekes koncepció lenne, ha ez ebből lenne egy csapatban. Bin schon unterwegs. Na los, zeigt euch. I will not waver. És akkor az ide tudja rántani a valamit. Good copy. Moving on target. Gotta
De szép nyugodtan lassan haladunk előre. Nem hajtottál. Szava Viki. De rég voltál, mi van veled? Na jön valami. Mondjuk azt ide lőjük, gondolom. Haha. Van gyönyörű missz volt, bazd meg, már hiányzott a misszió. Jó, van még itt. Na legalább az. Pisztoly, püff, headshot. Erre túléltem. Na, ez is beleküldött egyet. Ja. Don't remember seeing these things before. You were not meant to. Purifiers were created with a singular purpose to contain the Drakten, the Lost. We must eliminate this patrol quickly before others arrive. Fine by me. Take them down. Ja, hogy ezt így föl tudja magát rántani? De ezt kipróbálja. Menj már! Jesus! You are judged. Ez ilyen dreadbírós. Menjetek a faszomba, de az úristen! Hát Viki, egyébként pont ezért van ilyen fix időpont. Ez egyedül elintézett teljes szkoladot. We don't need to take any unnecessary chances. The patrol has been liberated. May their lives not be lost in vain. Előre ugrasz, oda rántad, Jézus. Works for me. Move out. Bestätigt. On the move. Come get some. Közeledünk a francia tudja hol. I go. Hogy ezek ilyen lángszórós osztagok szeretnének lenni. This is no patrol. It's an army. Yes, one we do not have time to face. Everyone, get back! LOL. Purifiers may be down, but unfortunately, that was our extraction point. I fear that is not the worst of it. Multiple biological signatures rapidly on approach to your position. The Lost. The sound of combat excite them. They are drawn to it. And you just blew up a fuel truck? There was no other choice. Find an alternate exit. We will deal with the Lost. Legalább egyet leszedett a 20-ból. Draklar. Dashers. They are not as docile as the rest of their kind. An apt description. It would seem the mutation has somehow accelerated these Dashers' metabolism, allowing enhanced speed and agility, with a corresponding increase in aggression. Nem haltak bele, a szopott. These Lost seem to be pretty sensitive to noise. The sounds of combat are likely to draw even more of them. Ez így egyre jobb meg jobb. I move. I
await their approach. Mir entgeht nichts. Feind neutralisiert. For the free. The shockwave of that explosion reverberated throughout most of the city. I would expect a significant reaction from the law. The only reaction I will accept from them is their deaths. Find us that exit. I'm ready. Ja. Bestätigt. Überwachung läuft. I am reloading. I am watching. Affirmative. Covering now. Sounds like the Lost are getting a lot closer to our Kettőt position, már csak Commander. elkapunk. Prepare for more incoming. Target down. Abschuss bestätigt. That whole area is hotter than we thought. Gonna need a little more time. Understood. Holding position. Mist, jó. I must improve. Ne, hát hinje. Gyerünk. Target neutralized. On reserve. Kill confirmed. Back in. Out of ammo here. Hát az elég jó megy. No longer a threat. De nagyon durvára van könnyítve, hogyha találsz, akkor újra lőhet. Enemy destroyed. I'm on it. Through ammo fast. Feind eliminiert. Rock'n'roll. Nagyon pisztoly. Éj, ben volt pisztolyal is. Moving. I will watch. Jön egy pár. The light has left them. Az legalább mellé. Shot failed to connect. Think we've got something here. Just need another minute. You have your minute. Let's do this. Egy. Got him. Kettő. Feind erledigt. Három. Feind ausgeschaltet. Ó, még van a tárba, ez szedi. Négy. Abschuss. Waffe geladen. És Baron pisztolyon is Ziel jó. neutralisiert. Biete
Schutz. I must reload. No trespassers. Ready to engage. Na, megvan az újraszállás. Found a new route that should get you to the rendezvous point safely. The Lost are still converging on the area, so make it fast. That will not be a problem. Jó, de egy beképzelt faszom. Affirmative. Moving out. Overwatch. Bin schon dabei. Yes, Commander. I stand ready. I'm on the move. Scanning. Verstanden. Bewege mich zum Ziel. Bin dabei. Moving there. It is under our watch. Missed the target. Feind am Boden. Jönnek. That's affirmative. Hello. I will go. Their journey ends here. Weapon running low. They live no more. Ready, but I have no ammo. Moving to Overwatch. Nem talál semmit. Come on, focus. Ő benne. Na jó. Is over. Soon to be out of ammunition. We triumph. I require ammunition. Cover me. Reloading. Oh, azért én előzőjétre. We deny our creators. I am the victor. My weapon is almost depleted to that position. On my way. Good to go. Position bestätigt. No, hát Moving to egy. position. Wechsle Position. Béla is odaér, és már mehetünk is. Outrider and the first team should be waiting for you ahead.
I know this wasn't the easiest stop, but I have to believe it'll still be worth it in the end. That depends on the Reapers. Na, és akkor elvileg ezt a két gyönyörű ember, illetve frakciót megpróbáljuk összehozni. Hú. Szerintem ez van a loading képernyő helyettem. Pont ugyanez volt, amikor ott lebegett a leszálló egység, vagy mi az Avenger. No, csak loading screen helyett van. Rendezvous point directly ahead. Let's try and play nice today, people. So, Advent's most brutal captain comes to atone for his crimes. I am no longer that being. I am free now. Taking off that helmet does not change what you are. Reapers have long memories. Elder Cruxard. Anytime. The way I see it, we have two options. Join forces and kick the Elders off our world, or kill each other here and now. The choice is yours. That's not good. Never done that before. No one shall ever do that again. What the hell is that? Vox Prima, Elder Assassin, relentless death that stalks my kind, butcher of free Advent. My people face another like her. They are the undying, Advent's curse upon us. We must combine strength if we are to have any chance of success. You are welcome to try. Aztán bemutatkozott mindenki. A két új frakció, meg az a szar, amit agyon kell majd verni. De jó lesz. They appeared without warning years ago. Had they not, we would have already regained our home. Such arrogance. The Elders will extend throughout the universe. I am but one of their instruments. Na jó. Akkor agyon kéne lőni. On my way. Gondolom. Come get some. I will go. My turn on watch. Orders confirmed. On the move. Overwatch. Talán nehéz, csak nem lehet, vagy nem tudom. Cielos. Mit találtak ki? Feuerschutz. I go quickly. De ha egyedül van, akkor valami, nem tudom mit kell tudni ahhoz, hogy Move. jó legyen. The invaders move. So many have already fallen. Nem lehet Overwatch-sal lőni rá. Ja. And yet my work is never done. Hát fantasztikusan nagyszerű, most erre mit mondjak? Nem lehet rá reakciólövéssel lőni, az tök jó.
Go where you tell me. De most mi a fasz csinálunk? Tehát, hogy én... Hogy keresel meg valakit, aki nincs ott? Ez lenne a fontos kérdés. Moving. Reinitializing weapon. Orders confirmed. On the move. Come get some. Overwatch. Possible hostile contact. Grasp at the frayed edges of your life. I am coming for you, Commander. It looks like the Chosen knocked one of our soldiers into a daze. We need to get someone over there to help them get back on their feet before that thing can move in and attack. Keine Angst, Soldat. De mi a faszkarikát fogunk csinálni? Even in the face of certain death. Csak nem fogjuk eltalálni. Baszd fejbe gránáttal. Hol van ez? Ja, hogy... Oké. Moving on target location. Majdnem jó. Na, hát ha vissza tudjuk sebezni. De nem halt vele. Így egyáltalán nem halt vele. Még mindig nem annyira halt meg. That will not be enough to stop me. Moving to designated position. Location confirmed. Tavasz, nem válaszolok provokatív kérdésekre, nagyon jól tudod. Would not care. Elbazd már. Na, hadd I had not expected this conflict to be so exhilarating. You surprise me, Xcom. Still, the Elder's will is that none survive this day. I cannot leave that to fortune. The sonic dispersal waves emitting from that pod are crisscrossing a massive area.
Meaning that thing just rang the dinner bell for every remaining lost in the city. An accurate assessment. The entire lost biomass seems to be converging on this position. Then let's get you all the hell out of there. Firebrand's en route to the evac coordinates now. Get moving. Na, akkor tulajdonképpen lenyomtuk. Tulajdonképpen csak le kéne lépni, 6 körünk volna rá. Geci messze van. Scannergebiet. Hopp, egy mínusz. Feind neutralisiert. Initial analysis of these creatures' movement patterns reveals an almost coordinated attack strategy. Perhaps they're not the mindless automatons they initially appeared to be. An intriguing, if not horrific, possibility. Hopp. Enemies down. Ezeket könnyű eltalálni, nem tudom, valahogy megvan nekik adva, hogy ezeket könnyű eltalálni. Hostiles pacified. Weapons burning ammo fast. Nailed him. Ready to engage. I'm all out. I am at your service. Bazd meg. No compromises. Give me time to reload. Hát ez van. Copy that. Ez is olyan messze van, bazd meg, hogy... Bestätigt. Rücke aus. Mondjuk egyet lát. Nem fog belehalni. Ja, gondoltam. I go. Király volt. Soon to be out of ammunition. On my way. Overwatch. Jó, hát ezek annyian vannak, hogy... Jézus, Isten. Király. Kár, hogy senki nem tud célozni. How many of these creatures can still be in this city? Advent has been sending purifier squads into these cities for years, yet somehow the lost survive, even thrive. We do not know why. Closing on target position now. Na, kezd oda rá. Egy. Nailed him. Kettő. Good riddance. És Burning ammo három. fast. No longer a threat. Most Let's do házol this. egyet. I'm out of firepower over here. És ennyi. No, egyet ott. Bestätigter Abschluss.
Még egyet ott. Erledigt. Kezdjen haladni, már nem maradtam. Wird erledigt. They will fight no more. Ready weapon. Need ammo. I will move. Rolling. I'm on it. Getting it done. Na, most akkor már csak neki kéne kiszedni ezt a hármat. Egy. Volk says hello. Kettő. Good riddance. I have almost no ammo. Három. Megy ez. Death to the invaders. Közben előkerült a My negyedik I need is. to reload. I'll watch closely. Van a pedig is, jó. Oké, egyre kevesen. No one will mourn them. Kettővel kevesen. Szépen átlőtt keresztbe a kocsi. Nem érdekes, hogy ott van I did a not autó. exist when this city stood whole. Still, I feel revulsion at what happened to this place, to these people. I believe you. Úgyhogy kerüljünk innen, hol a faszban az extraction pontot valahol. Closing on target position now. I will reposition. I won't let them past. Got it, moving. Okay. Bereit für den Angriff. Covering distance. Roger that. I'm on it. There will come a day when my people take back this place for our own. If they are all like you, that is a likely possibility. I am trusting you. Persze, hogy mellé, bazd meg. You must keep me resupplied. Get it done! In Ordnung! I go as ordered.
Hát lássuk. Egy mellé, kettő mellé, egy találva. Háromból egy. Szavasz Pikachu. Nem gond. Sajnos... felszűtöget? Nézd, már bangol ütöget. Anyád. It is the Elder's will that this alliance fall. It will take more than mere loss for that to happen. Köszönöm. Na, ez elég jó, ez a shotgun viszi őket rendesen. Vagy a többi is viszi, nem arról van szó. Na, ezt kijutam a pointra. Remember, they are not victims. Cover me, I have no more rounds. That's affirmative. Mindenki szereti a ablakokon átugrálni amúgy. Bewegung, Bewegung! A long approach. Na még kövkörben a kis vöröset is fölpakoljuk, aztán mehetünk is. Firebrand's in position, but the evac zone's even hotter than we thought. Running out of time here. Megyünk már cincin. The entire swarm converges upon us. We cannot hold this position much longer. Outrider to Avenger, where the hell's our exit? This is as low as I can get her! No! I do not intend to die this day. I will follow. Foxtala 410. Time to return home, traitor. Na bazd meg. Akkor még se kapjuk meg mind a két frakciót. Pedig esküszöm a szimpatikusabban. It looks like we'll be getting some help from these new factions. I'd love to check out some of their weapons and equipment if we have time. Na, jó. Efficiently executed and no casualties. You could lead the Reapers any day, Commander. Well done. Mental fatigue starts to impact our soldiers' tactical effectiveness when they don't have a chance to rest. We should give them a few days off to recover if we can manage it. Do you see the cost of your actions? Do your soldiers truly understand what lies ahead for them? Bear witness. The Advent propaganda machine is running full steam. We're picking up their transmissions even way out in the middle of nowhere. The resistance factions can help us locate rendesen telepakolták fassággal. Nem neked nem fassággal, Thank you for sending additional support staff to assist me, Commander. I will make sure they are put to good use. We may have chosen a different means of resistance, but our people fight for the same reason, for the world we once knew. Together we will end this occupation, or die trying.
Ez mi? Ja, a magnetic lófaszt fejlesszük, igen. Na nézzük meg a... Azt mondja, hogy... ő szintet lépett, igen, őt baszta tarkón a... Az az Assassin, Demolition nem, Suppression igen. Nagyon jó. 12 napig kuka. És... mondjuk ez a Bond, ez még nem jött jó semmire, de majd egyszer biztos. Ő nem lépett szintet. Ő kapott egy shaken-t. Abban azért lépjen szintet, azt mondja, hogy... bla bla bla. Automatice visszalép pisztoly. És rárakunk egy scope-ot. Így. Ja, hogy... aha. Nem. A gránátos azt nem nagyon fogjuk vinni. No, release szintet lépett. Plusz 2 damage egyértelmű. Nem is tudom mi a kérdés. Igen. Nincs több kütyünk. Van egy rén... ja igen, ő is ugyanaz. Lédem azt. Na és akkor van egy Reaperünk, ami tök se tudja, hogy mire jó. Van egy 75-ös aimje. Ja igen. Hát jó, úgy sincsen semmi hozzá. The Resistance factions take a more flexible approach to training than traditional soldiers. They can often learn multiple new abilities with each promotion. They will adapt to follow your choices, Commander. Na jó, hát remote start. Föl tudja robbantani a kityüket a pályán, nem hangzik rosszul amúgy. Egy damage, hogyha már sérült, hát... kipróbáljuk. Azt se tudja, mit fog tudni, mi? Az ilyen lopakodós missionekre jó lesz amúgy. Oké. Na, hát akkor haladjunk. Még 4 napig kiássák a gödröt. Hú, mi ez? Mi a csöcs? Ebből több is van. It would be so easy. Vagy... Good to see you, sister. Miscreants, restrain yourselves. Lest you be restrained. No, the three of us called upon together. Something has changed. On that, we are agreed. The battlefield has shifted. Our masters have need of us once more. Sounds to me like they're afraid.
You dare defile this place with your wretched tongue? Oh, I dare. Our children. Each of you possess our strength. Each of you possess our wisdom. Of all our creations, you are truly blessed. Your charge was a simple one. The subjugation of those who can see our grand design falter. We have been pleased. Until now. Our greatest asset has been lost, stolen from us, while our strongest did nothing. We are disappointed. Thought you were the strongest. Arrogance, defiance. You have walked among the humans for too long. You've been corrupted. You can be reclaimed. Yet perhaps you may also be redeemed. Perhaps you all may be redeemed. A greater battle lies ahead. Our time on this world draws to a close. Yet we need not abandon it completely at our departure. For one among you is surely ready to claim this world as their own. One among you is worthy. Return what was lost to us. Grant all that those our will. To the one that succeeds our everlasting favor. To the others. The chosen do not fail us. Now go. Ez a kicsit szerintem túlzásba vitték, de oké. Ránk ülték az assassinokat. With a new faction of the resistance known as the Reapers. They're an elusive bunch, but this is their headquarters. We can scan at this location now to start benefiting from our newfound cooperation. So this is the commander. Dragonova spoke highly of you and the rest of your team. Trust me, that does not happen often. You are all welcome here. I will admit I had some Hú, nem értek egy büdös lukkot se, de nem baj, minden fasza lesz. Szavasz, Mezbi. Reapers have long memories, Commander. Ezt szerintem nem hirtelen öntötték rám ezt az egészet. Jó, majd elkapjuk. Értem, de hogy az egy nagyon kérdés. Reaper, hákú, meg faszom bojtja. Hogy a konvojt csináljuk tovább, vagy mit tudom én? Intán nem hiszem, hogy kéne. Ja, csináljuk azt. Avenger plotting new course. Ha akarnak valamit az asszaszinok, majd ide jönne. No, kiásták a gödröt, nagyon jó. Akkor Resistance Ring. Ó, külön kell építeni nekik bódét, hogy jó legyen, mi? Jézus Isten, telebaszták új épületekkel. Na, ez kell, ez mindenféleképp kell, mert azzal lesz extra slotunk a csapatban. De jól tudom, akkor nincsen több. Now that members of the resistance factions have joined us on the Avenger, I thought you might want an area where you can meet to organize and plan future operations. Egyetlen egy mérnökünk Commander, van, I'm az going to mondjuk need elég more help on the karcsú. engineering team before I can start clearing out some of these other rooms.
We should recruit an engineer. Hello, Commander. Work is well underway, but it will be some time yet before my research is complete. De nem baj, szép nap múlva elkészül, minden nap körül lesz. 2 napig még vizsgáljuk. Ezt mind. Na hát rookie biztos nem kell, az egyszer biztos. Jó, hát akkor intelezzünk. Hát köszönöm, Pikachu. Got an urgent communication coming in for you now, Commander. You have made considerable progress against the aliens. Ja, eltelt az első hónap. I hope that your ongoing efforts will only lead to further success. The Chosen are a tough group to infiltrate, but we've managed to gather intel on their latest actions and have a rough idea of how close each is to reaching their ultimate goal of locating the Avenger. Commander, we have intel suggesting the aliens are working on developments that threaten our ability to stop the Avatar project. We can conduct guerrilla operations to disrupt one of these efforts, but we'll have to choose carefully. We don't have the resources to intercede everywhere. Commander, the factions have pledged their support to XCOM, and they're ready to carry out your orders. As our influence with these groups increases, our capabilities will grow in kind. My people are up for some additional work if you've got any orders for us, Commander. Mi? Be tudunk rakni egy olyat, hogy... Instant meg tudjuk ölni a zombikat. Ezt nem tudjuk berakni, mert még nem van lakkolva. Jó, még lesz 2 fakció. Commander, we'll need to send our own soldiers out to work with the resistance factions to complete these covert actions. They'll be gone for a few days, but this will help us build influence with the resistance while generating material support. Mi bajod van? Kapnak bónuszokat, azt mondja, hogy plusz 10 dodge-ot. This operation is going to require some field experience, Commander. We'll need to send one of our vets to lead the effort. De elmennek a faszomba. Increase faction influence. Ki lehetne szabadítani azt a dögöt? De én megmondom az őszintét, ez a plusz egy mobility, az elvileg azt jelenti, hogy plusz egy kockát tudsz mozogni, nem? Ja, és nem is tudjuk megcsinálni, mert hogy ahhoz legalább surgeon kéne. Tehát ezt tudjuk megcsinálni, meg ezt. Jó. Akkor mit tudom én, kiszabadítjuk. Még 3 napig nem lehet már fáradt. Tehát ki van ezt találva a genya? Ki van találva? Pedig valamelyiküknek, kettőjük közül kéne plusz egy movement. Ide se lehet berakni, mi? Ó, öcsém! Ezt nem lehetne 3 nap múlva csinálni? Így nem lehetne 3 nap múlva csinálni? Mi van akkor, ha nyomok egy ilyet? Akkor bebukjuk. Mondjuk a plusz 10 dodge az nem olyan fontos, azt hiszem. Úgyse fogunk dodge-olni.
Jó, hát elküldjük a Reapert, pluszt is dodge lesz, hurrá! Küldünk meg egy Ranger-t. I'll order my people to get underway immediately. Commander, the Resistance has a hidden cache of resources stashed outside of Advent's reach. That means we'll have to fly over and scan the area if we want to recover this stuff for ourselves. Jó, tehát akkor tulajdonképpen ez nem is mission, hanem ők ketten elmennek. 6 napig tart, mire mission lesz belőle. Guessing we have you to thank for that. Our pleasure, dead mother. Enjoy it while it lasts. We plan to. Our water purification. És utána kapunk egy mission. It's global. Sir, I think you want to see this. Fellow citizens, for 20 years, the Advent Coalition has worked tirelessly to repair the ravages and injustices of the old world. Under our stewardship, our cities prosper, our people flourish, and our world heals. And yet, among us, there are still those who would refuse to acknowledge the truth, who are determined to see all that we have achieved Multiple radar contacts on approach to Haven Alpha 7. That must end. Even as I speak to you today, Gun incoming on approach! Your signal's breaking up. Outlying territories to end this scourge once and for all. They're right on top of you! Losing you, Avenger. Raise them again! We will ensure your continued safety and well-being throughout this crisis. Get your people out of there! With your cooperation, we will overcome these radical elements and usher in another 20 years of peace and prosperity. They don't stand a chance. Commander, we should get a squad ready to deploy. No, akkor elmegyünk, közben megmentjük ezeket is. Már ha marad még bármi, amit meg lehet menteni. Commander, we have a squad ready to move on the Resistance Haven currently under siege by the aliens. Give the word and we'll move out. Our next operation will put us right in the middle of chosen territory, Commander. There's a good chance they'll show up to interfere, so we should plan accordingly. Hát biztosan tökre nem így fog kinézni. De mi az, hogy tired? Jó, értem, fárad, de... Ezek most már el fognak fáradni bevetés után? Az elég GM-be basznak a kategóriás. Jó, hát 2 sniper, egy gépágyú. Ha ez meg fáradt, hát fáradt. Aztán az fingom, mint úgy, mit jelent, legalább kiderül. Különös eltelt vagy 5 nap, hány hétig fáradt, bazd meg. Puh. Kiderül, hogy mission után most mindegyik fáradt lesz X napig. És akkor így muszáj lesz cserélgetni a... We just got word the aliens are hitting a resistance outpost with everything they've got, and our people don't stand a chance against them. We're heading in to secure the area, eliminate all enemy contacts. No, tehát oda kell menni és szarrá kell lőni mindent, ez olyan jó mission. Nem kell túl bonyolítani.
Oda mész, azt kitárazol. One of those chosen is leading an assault on the resistance encampment in this area. Our people are doing what they can to fight back, but we need to help protect the civilians trapped nearby. Jó, persze, sima. There's a group of resistance soldiers hunkered down not far from your position. Move in and help fend off the attacking alien forces. Istenem, még meg kell menteni a rakat majmot is. Jó. De mozogjunk. Bin auf dem Weg. Hű, de gecinek szól. Verstanden. Got it covered. Affirmative, covering now. Ez mindjárt rájuk is robbantja az egész kocsikba. A hadi. De könyörgöm, hogy itt még hogy 3 körre van. Hát tudod mikor érünk mi oda? Wow. De legalább lövik egymást. Nem túl hatékonyak, az igaz, de legalább lövik. Hát... de buzi messze van. In Ordnung! Bin schon dabei! Szevasz, mini ninja! Megy, mindenhol megy. Egyelőre megoldódott a problém. Got it, moving. Advent troop spotted. Na, megvannak a bunkók. Jó, van nála buddi bicska. Advent deployed non-lethal stun units for crowd control and the occasional protest. We don't see a whole lot of that. 38%. Ez nem sok. Ez egyáltalán nem sok. Na, amikor ott fut keresztül, igen. Akkor kell rommá lőni a mögötten álló lakókocsit még jobban egy kicsivel, igen. Igen, én is így gondoltam. Commander, Advent isn't backing off. They've got units in the AO that are ignoring our forces just to get a better shot at the civilians. Jó, hát Take those bastards down. Egyszer majd biztos odaérünk, és akkor majd jól előjük őket. Hopp, 100%. Hát a YouTube akar nekünk rosszat, ez biztos. Hagyjatok neki! Paf, és tényleg kritikál lett az a szek. Kicsit vonuljunk közelebb, mondjuk közelítsük meg azt a kődarabot. Igen. Jó lenne, előbb-utóbb az is odaérne. Hopp, lakókocsi elrepült. Van itt még ufó dögivel, adjál neki. Hát jó, mondjuk shotgunnal abból a távol necces.
Na hát, There's a large group of civilians pinned down within range of your position. Sensors indicate hostile forces are closing in fast. We need to get in there before the aliens slaughter those people. Nem akarok beleszólni, de még itt se végeztünk, és az megint 40 kilométerre van előre. Jézus a Úristen. Gyere, UFO! Hát azt mondjuk kiütöttük karddal. Nagyon csúnyán. Azt nagyon csúnyán kibasztuk. Így nagyon durván. Bewegung, Bewegung! Schon dabei! Ez az! Lőjed a parasztot! Hoppá, kritikál! Tök jól átalakították a missionöket egyébként. Hát megvan az első Darwin díjas barom, aki az orra előtt lévő gázpalackot lőtte szét, hogy minél hamarabban föl tudja robbanni. Gratulálunk neki ezúttal is. Und ab geht's! Los, los, los! Double time! Jó, már el se tud lőni, hála jó Istennek. Így mondjuk vannak páran. Jó, oké, van amelyik tud lőni. Legalább -1, jó. Ezek jobban lőnek, mint az enyémek, ezeket kirúgjuk. Adunk ezeknek rendes fegyvert. Mivel nem kettőt sebeznek mondjuk, és már meg is van az új csapat. Na, kiszúrtuk. Hát nem onnan kéne. Onnan már inkább. Bűm! És rögtön kaptunk lootot is. Repeater. Az is biztos marha. Ajaj. Ott van baj. Bin schon unterwegs. Hopp, látja.
Nem, csak nem tud rálőni. Akkor hiába látja, bazdmeg. Feuerschutz! De nem lehet bekínálni egy gránátot, dehogy nem. This is for you! Na, az nagyon hiányzott a következő grup. Na, gyerünk! Gyönyörű, gyönyörű. Der ist erledigt. Igen? Na, szép. Jó, seggidióta. Mondtam, hogy az. Király, kiszabadítottuk ezeket, ezek meg lövik a jó gyegereket. Hát 62 fos. Hogy az kéne. Brücke aus! Nem tud gránátot se bedobni. Biete Feuerschutz! 57, 50. Jó, ezt megpróbáljuk, hogy ide megyünk, azt lelőjük pisztollyal. 56%, gyerünk bazd meg! Szép! Abschuss bestätigt! Jó! Jó, jó. Moving out! Gyerünk, baby! 61 se sok. Hát, de nekünk elég lesz. Oh, hello! Jaj, de szép! Uh-huh. We've heard rumors about some kind of shapeshifters. I'm guessing this is it. It is a remarkable species. If only we had some means of containment. Don't even think about it. Az a baj, ha oda rohannák és rábasznák egyet. Vannak bele. Az egy probléma. Úgyhogy kap egyet. Terétessel. Plusz 2 HP regenerated. Gyönyörű. Jajjaj. Ajjaj. Hello. Szia Cunci. Fájni fog. Das fühlt sich nicht gut an. 4 vidám damage, fasza. De nem is engem ütött meg, hanem a másik rugolót. Jó van. Állat. Azt hittem, a vöröskét fogja pofán baszni. De nem. Hát lelőtték a random emberkét. You secured the remaining civilians and there are no other hostile contacts on the scope. Good work out there. Years of peace and prosperity will not be undone by the reckless actions of a few misguided dissidents today.
Ezt a dumát minden vesztett mission után elmondja a gép. Egyszer még jó volt, hogy ennyiszer. Na, érkezünk. Another success beyond all expectations. Most 9 napra kukka. Promotáljuk be őket. Na. Redder, igen. Kérek, köszönöm. Kimegyek érte inkább. Na, hogyha mindjárt kivágtázok egy teáim. Shadow Strike, nem. Shadow Step, igen. Jó. Shaken 15D, hát a fantasztikus. You and your crew have dealt another serious blow to the aliens' efforts today, Commander. Impressive work. Na, gyorsan behozom a teát. I have to hand it to him. What these recruits lack in experience, they make up for in grit. Na, szóval az egy érdekes fejlemény, hogy Shaken lett a szerencsétlen. Mert nem is kapott sérülést. Azt hiszem. 15 days. Hát mindegy, ez csak annyi, hogy a willpower-je lejjebb van. Nem tudom, hogy repeater, még tud repeater, instant kill chance 5% már. Instant kill chance 5% az jó hangzik. Az nagyon jó hangzik. No, 3 nap múlva meg lesz a Gorilla School. Now that we've finally got this place up and running, we should be able to access some of these dormant alien systems. Let's see if you two can play nice. Mikrobi megkergült. Getting some kind of interference up here. Seems to be hitting us across the board. Working on it. Something triggered your remote uplink. But how is that possible? No one knows these systems. Shen, power readings just spiked. What the hell is going on down there? Dad? Commander, I'm
too old to start believing in ghosts, which means someone had to access that unit remotely. If they can access Rover, there's no telling what else they might be able to do. És most jön az a senes mission, amit nem fogunk elkapkodni, az egy buzi nehéz mission. Commander, we've got local resistance forces waiting to make contact, but we'll have to make the first move. Looks like Shen was able to confirm the signal's origin. Nem most, majd, az majd úgy valamikor egyszer, amikor majd valamikor pont arra járunk, tehát ezt nem kapkodjuk el. Föltedik a szuplit. Na, elkészült a Gorilla Tactics School is, van hozzá súlyzókészlet. Na, New Combat Tactics. Azt mondja, hogy squad size. Ezért volt kurva fontos, mert így most már nem 4 ember, 5-öt vihetünk. Jó, hát a többit majd akkor tudjuk megcsinálni, hogyha lesz elég menő emberünk hozzá. Overünk még van. Úgyhogy kiássuk. Jó, hogy áll ez a kutatás? Azt mondja, hogy 8 nap múlva már lesznek a magnetic épület. Na, megvan a mi a szar is. The cooperation of these extremists will do little to unite the forces of your resistance, Commander. 3 days remaining, tehát ezt 3 napon belül kell megcsinálni? Bazd meg. Bazd meg. Jó, hát akkor akkor az megfelelően nagy szopás lesz. Lehet, hogy nem, itt elmentjük, mert... Elmentjük, mert nem biztos, hogy jól értem. Én nem akarom még megcsinálni azt a mission. Ha valamit nem akarok megcsinálni, akkor az a mission. Most vagy azt írja, hogy 3 napon belül kell. Vagy faszom se tudja, mit ír, úgyhogy... Rukik nem kellenek, szignál nem kell, hogyha visszamegyünk oda. Setting course for Sector 14, East Asia. Beszerzünk mintát. Our people seem to work well together, Commander. No, megcsinálták a valamit. The resistance have helped to pinpoint the location of our missing soldier. Commander, we've confirmed the position of the soldier being held captive by the Chosen. We now have an opportunity to launch a rescue operation. Commander, if we're gonna win this war, we need to take every chance we get to fight back. We'll have to be ready to engage the enemy during unpredictable situations, which require special planning and preparation. Commander, it looks like conditions on the ground are ripe for a quiet operation. If we can get our people into place, they should each have concealed positions to work with. Még 10 napig séken. Hello, fasz. Hú, ez 19:40 van. Na mindegy, elkezdik azért a mission. Ez több mint valószínű, hogy
Túl fog csordulni a mai napon. Annyi baj legyen. We've confirmed that the soldier taken captive during our previous operation is being held within a high-security Advent facility not far from your position. If we try to take them back by force, it won't be long before we're totally outnumbered by enemy reinforcements. Our best bet is to go in quietly, drawing as little attention as possible. Az rögtön átment a sziklán így keresztbe, mint késve vajon. Intel has our operative being held in the main structure just ahead. We have the advantage of stealth here, so we should try to get in and out as quietly as possible. If the enemy spots us, this is going to get a whole lot harder. Értem, tehát akkor azért kis lopakodós is. Jó, hát. Heading out. Enemy sighted. Hát amúgy meg gondolom, előbb-utóbb majd csak le kell lőni valaki. Moving to designated coordinates. Oh, stay clear of those turrets. We're still not entirely sure if they're fully automated or remotely triggered. Ja, hát minden, felhúzzuk őket a kerítésre. Good to go. We have Firebrand on standby for evac, Commander, but as soon as she gets in range, the whole compound will go on high alert. We should hold back unless we have the target, or it's an absolute emergency. Jó, akkor itt nem tudunk bemenni. El kéne jönni a kerítésnek erre, de hát ez baszott túlben van. Na jó, mindegy, menjünk itt így végig a kerítés mellett. Confirmed. Szerintem az árból föl tudnánk menni a toronyba. Na mindegy. Föl a kutyának az a torony. Megnézzük, hogy onnan hátulról be lehet menni, ha be lehet. Ó, jó. Na. Ha nem lehet, hát akkor cumi. Hűha. Ja, nem lát át a kerítésem, ma vak. I'm on the move. Jawohl. Moving. Arra leszek kíváncsi, hogy itt be tudunk-e menni nélkül, hogy lövöldözni kéne. Na, hát azt mondja, hogy elvileg igen. Orders confirmed. Moving out. Good copy. Moving on target.
Hát semmi gond, akkor pössönyözni. Merre megtehetjük. On the move. Megint annyit teát fogok inni. Affirmative. Moving out. Jó, sehol senki. Los geht's. Teljesen sehol senki. Already there. Nem őrzik túlzottan, tehát hogy azért annyira nem őrzik. Ha van ezt vissza egy sétáló őre, meg 2 tönre. De hát ez mondjuk olyan az ő bajó. On the move. Hostile forces spotted. Oh, van még. Jaj, semmi van. Dann mal los. Szépen mindenki bővül az irányítóba. Closing on target position now. In position. Roger, holding. Hát úgy néz ki, hogy simán eljutunk az árkáig. Ekkora úgy néz ki, hogy simán eljutunk az árkáig. Roger that. Schon dabei. Got it. Moving. Cover it. Na, hát akkor nyisd ki. Attempting a breach. Hát 12%-ra úgy csinálsz. Oh! De is meg lett 12%-ra. Szávasz kíván. Na, azt hiszem most riadóba ugrott a épület. Állat. No, hát hogy jutunk mi oda ki? Gondolom arra. Hát killer miben? Attól függ. What? Kiszúrtak. 52%. Ez mi? Vissza tud menni ilyen izébe, aha. De mondjuk most nem menjen vissza szerintem. Begebe mich zum Ziel. Megkóstoltatjuk gránáttal a fickót. Hát killer, azon szerintem az Isten se tud segíteni. Megvárod, amíg megoldódik magától, mert az előbb-utóbb meg fog oldódni.
like they called in backup. The compound has reached maximum alert status. They put out a distress signal and we're already picking up multiple inbound transports. Bin unterwegs. On the move. Aha, rájöttem valamire, én vagyok egy fasz. Mert hogy úgy látszik, hogy ezt föl kéne venni a földről, addig hiába megyünk. Feuerschutz. I'm on it. Na, meg is jött az erősítés. It would seem Advent has begun deploying their so-called priests into combat. Their implants provide significant enhancements to whatever latent psionic energy possessed. Mire végigmondta a szöveget, hogy milyen kurva veszélyes, addigra lelőttük. Így körülbelül ezt tudnám hozzáfűzni. És nem, hogy meg van 10 fucking körül. Csak nem tartunk sehol. Gyere baby, megkardozunk! Nagyon jó, akkor vedd föl Bélát. Igen. Azt hittem, hogy gyalog fog jönni utánunk, szavasz Krisztián. De nem gyalog jött utánunk. De most vissza lehetett menni érte, hála jó Istennek. Vigyázz, gyerünk, Ebbirod! Ez az meg ugráljával állta, asztalon. Na jó, hát oda fog jönni az erősítés, ez tuti. Úgyhogy te ide jössz az ablakba. Mert tök királyul rá lehet majd látni. Kiszívjuk az a szar is. Én mindenkinek megbocsátok. %, az elég hívja. Bestätigt. Überwachung läuft. Megint az erősítés is. És szerintem itt elmentünk. Majd innen lesz a folytatás. Mert megint át fogunk csúszni 8 órán, meg mit tudom én mind. És talált! Király! Nem mondj vele, de talált. Jajjaj. Hú, elhibázták a bigét. Büm vissza! Ő is elhibázta, jó van ez a... vadnyugati párbaj, ez király volt. Jó, mindenki nyugodjon meg. Ezt most itt elmentjük. És ilyen kérdésekre nem válaszolok továbbiakban. Mindenki tudja, hogy mikor lesz. Ez már csak trollkodás. Na, úgyhogy tartunk egy 5 perc szünetet, lehet, hogy lesz az 10 is. Aztán jövünk vissza az esti főműsorszámmal. Durván 8 óra 5 perctől, jó? Remélem volt, akinek ez is tetszett, és nem késett mondjuk 2 órát, mint egyesek, igaz Krisztián? Na, szóval sietek a vacsival, és ma nagyon durvát fogunk zúzni este. Addig is sziasztok!